No kérem, a galántai Robi bácsi vagyok, kérem. Egyszerűen csak a Robi bácsi. Ugye? Na kérem, a Robi bácsi általában igen kutakodó típus. Keresi a világban az érdekesebbnél érdekesebb dolgokat. Azokat megvizsgálja, tudományosan kielemezze a Robi bácsi. Éppen ezért kérem a Robi bácsi mindig nyitott szemmel jár. Jobbra-balra tekinget a Robi bácsi, kérem tapogatódzik, hogy felfedezze az érdekesebbnél érdekesebb dolgokat számára tudományilag. Na kérem, ugye? A Robi bácsi kérem úgy döntött, hogy kimegy a természet lágy öllébe, kiterjeszti azon a területen kutakodását, fölfedezi az érdekesebbnél érdekesebb dolgokat. Izgalmas kalandba lesz része a Robi bácsinak, kérem. Jöjjenek a Robi bácsival, tartsanak a természet lágy öllének nevezett területre a Robi bácsival, nézzenek körül, jobbra-balra, tapogatódjanak, a Robi bácsi ott lesz, kérem. Na, kérem, jöjjenek, no kérem. No, ha nem jönnek, kérem, jöjjenek, ugye? Na kérem, Robi bácsi. Kérem, itt a Robi bácsi, itt a Robi bácsi. El van helyezkedve a Robi bácsi a természet lágy öllében, kérem, hogy felfedezze és megvizsgálja az itt található érdekesebbnél érdekesebb dolgokat a Robi bácsi. Ugye? Na kérem, tipi-tapi-tapogatózik a Robi bácsi. Jobbra-balra tipi-tapogatózik a Robi bácsi, kutakodik a természet lágy öllében a Robi bácsi. Mit talált a Robi bácsi, kérem, mit talált? Kutyakakik, faj, kérem, faj. A Robi bácsi nem éppen ezt a dolgot kereste a természet lágy öllében, de mégis felfedezte, kérem, faj. Na kérem, a Robi bácsi, ugye? Szerencsére a Robi bácsinak, kérem, az elmúlt idők során igen magas szinten kifejlődtek az érzékelő szervei, mint például a szaglási érzékletessége. Így kérem a Robi bácsi, el tudja jónak bizonyossággal dönteni, kutyakakitól körülbelül 3 cm-re elhelyezkedő légrétegből, hogy amit talált az-e, ami. Na kérem, ugye? Jó megszipolázza a Robi bácsi a természet lágy öllében talált kutyakakitól elhelyezkedő 3 cm-es légréteget? Megszipolázza a Robi bácsi? Faj, de üdös ez a kutyakakik, kérem, no érőkkel. Faj, de üdös, kérem, kutyakakik. Faj, de kár volt a Robi bácsinak leszéppantani. Na kérem, Robi bácsi, ugye? Na kérem, szerencsére Robi bácsinak a szaglási szervrendszerén kívül igen megbízhatóan működik a tapintási érzékletessége is. Na kérem, azonnal megmutatja ezt is a Robi bácsi. Ugye? Na kérem, jó, megmarkolja a Robi bácsi a természet lágy öllében talált kutyakakit. Faj, de csúszmákos sír, kutyakakik, kérem. Faj. Robi bácsinak a tenyérének alakját csak úgy fölvettek, csúszmákos, kérem. Robi bácsinak az ujjai hajratába elhelyezkedett a kutyakak ízléses gusztuságra a bőrön a Robi bácsi. Faj, kérem. Na kérem, de szerencsére, ugye, Robi bácsi? Szerencsére a Robi bácsinak, kérem, a hosszú idők során igen magas szinten kifejlődött, kérem még, az ízlelési szervrendszere is, amely a Robi bácsinak
ízlelő bimbó formájában a nyelvén van elhelyezkedve. Na kérem, ezt is bebizonyítja Jörömi bácsi. Jól megnyalnyalnyalott Jörömi bácsi a természet lány ölében talált. Ugye bácsi, jól a faj, de azt hiszem arra meg. Faj. Na kérem, nyalnyalnyal. Faj, kérem, de szariző ez a kutyát. Ugye, na kérem. Faj, de kár volt megnyalnyalnyal. Na kérem. A Rövi bácsi kérem, egy kicsit félrevonult, majd újabb helyszínen még mindig a természetlány öllében folytatja a tutakodását. Mindjárt. Ne menjenek messzire, mert azonnal jön vissza a Rövi bácsi. Faj,